Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Szeretettel köszöntöm kedves nézőinket a Hun Televíziónak a Tudomány című műsorában. Engedjék meg, hogy bemutassam önöknek az amerikai vendégeinket. Mellettem ül legbaloldalra gróf czegei Wass Szófia, aki magával hozta Amerikából Noel Pattonnek a fiát, aki a TA65-ös kromozoma szintű megfiatalításnak a egyik legnagyobb képviselője Amerikába. Fia itt van, Brandon Patton, aki be fog számolni a cégnek a jelenlegi állapotáról. Úgy fogjuk csinálni a riportot, hogy én kérdezek, Szófia lefordítja angolra, és majd az úriembernek a mondandóját magyarra fordítjuk. Az első kérdésem az lenne, hogy épült be az édesapja cégébe a fiatalember, hisz nem tudós, hanem csak egy menedzseri végül is a céget, de milyen úton, módon épült ebbe be? So his first question is what is your role at TA Sciences, and why did you get involved in it? How? Because you are not a medical doctor. Right. No, my capacity at TA Sciences is not a scientific or medical one. I am involved in developing the business or helping develop the business internationally specifically. So my educational background is in business and also in Chinese language and culture. So so I like to learn languages, and I use my experience abroad to mix that with business development. So what I do is I help expand the business in different countries. That's basically what I'm doing. The reason I got involved is this is a family business. I look up to my father very much and have a lot to learn from him, so I thought this would be a great opportunity, and so far it has been a very rewarding work experience. So shortly, he most is... magyarul légy szíves, Magyarul. Tehát ő nem orvos, hanem ő neki a nemzetközi üzlet ember, és főleg a kínai nyelv és történelmet tanulmányozta, de ez egy családi vállalat, a TA Sciences, és ő vezeti az egész nemzetközi marketingot a cégnek. Ez az üzleti kereskedelmi vállalkozója a cégnek. Igen. Your father is already known in our studio. We have 2 films in our studio already. Az édesapja már ismert a mi televíziónkban, hisz 2 filmet is levetítettünk róla. Szófiának a segítségével. És az interjút csináltam igen. vele. Még mielőtt rámennénk a TA65-re, azért engedjék meg mondani a kedves nézőink, hogy ez a fiatalembernek magyar gyökerei vannak, hisz a nagyapja neki magyar volt, aki Ausztrálián keresztül került ki Amerikába. Fordíts le angolul? So we also proudly would like to announce that you have Hungarian roots, and your grandfather was Hungarian who moved to Australia. That's correct. From Australia to America, I think so. No. In Australia, he met there his wife. His wife in Australia, yes. And the child of them is going to America. No, my mother grew up in Australia also. Really? Yeah. So okay. yeah. So. Ezt lehet hallani? Yeah. And yeah, so my grandfather is Hungarian. I'm 1/4 Hungarian. And you grew up in New York? I grew up in Hong Kong. Hong Kong? Really? Yeah.
So Kicsi a világ. very, very international background. Yes. Szóval azt mondja, negyedében magyar, ugye, de nem Ausztráliában született, hanem Hongkongban született. How long time was you in Hong Kong? Hány évig volt Hongkongban? Yeah, my whole life, I basically up until 17 or 18 years old. My mother still lives half her time in Hong Kong. We still have a home there, so it is still my hometown. 17-18 éves koráig élt Hongkongban anyukájával. És mamájának még mindig ott van egy háza. This is why I was so interested in child culture now. It was a very, very interesting way to grow up. Are you speaking Chinese? I do speak Chinese. It's my second language. Congratulations. Thank you. Azt mondja, hogy azért érdekli őt annyira a kínai kultúra. Azt mondja, igen, tud a kínaiul, és is azt lehet mondani, hogy Kína a második anyanyelve. Congratulations, this is fantastic. Oh, thank you. So, should we talk back about the telomere sciences? Yes. And so this is the only company you should... Yeah, I can... We must translate it Hungarian. Yeah. Tehát a TA Sciences, ez az egyedüli cég, amelyik és a T65, amelyik klinikailag bebizonyított, hogy a telomeráz enzimet aktiválja, és hát a Nobel-díj, amit ugyebár 3 évvel ezelőtt kiadtak, azon keresztül be lesz bizonyítva, hogy a telomérben van az időn, tehát a kulcsa. Igen. Próbáljuk meg ezt a kezdettől. Ugye az édesapja nem tudós, hanem szintén üzletember, aki bekapcsolódott ebbe a rendszerbe. Hogy jött ő egyáltalán kapcsolatba ezzel a 3 Nobel-díjas emberrel, akik felfedezték ezt a telomere enzimet? So he wants to go back to the beginning. How your father, who is also not a scientist or a medical person, how did he find out about the telomere science? Hogy került kapcsolatba ez a 3 Nobel-díjas ember? And how ember? did he get in connection with the Nobel Prize winners? The way it worked was that once my dad started turning 50, he started getting interested in anti-aging science for himself. So he was doing research and learned about some of the doctors that were trying to do things that were kind of cutting edge. And in his research, he came across a company that was testing for telomerase activators, looking for compounds that would activate telomerase. And he immediately got involved. And long story short, he developed. Started TA Sciences, and we now have we own the rights to the molecule TA65. But the way he got started was kind of just by accident. He was interested in looking for some treatments for himself or things to take for himself, and then saw a business opportunity, and now has developed TA65 for the world. Szóval a papaja, amikor 50 éves lett, akkor nagyon aktívan elkezdett kutatni, hogy a anti-aging, vagy hogy mivel tudja a öregedés elleni, vagy a fiatalságnak a megtartása, és ő így került kapcsolatba avval a céggel, ez a German Corporation, amelyik ezt a T65 molekulát fölfedezte, és kis klinikai vizsgálatokat végzett, és őtőlük vette meg aztán ennek a jogát a világon. A kereskedelmi jogát vásárolta. Igen, meg a gyártási jogát, mindent magáról nem akar tovább foglalkozni ezzel, megvásárolta az egész jogot, és most az egész világon ők gyártják és terjesztik, és ők az elsők ebbe az egész telomere science és telomere activation. Mi tudjuk azt, hogy ugye az előkészítéshez sok tonna asztragalus gyökér kell ahhoz, hogy egy ilyen dobozt előállítsanak. Mennyire látják ők biztosítva ezeknek a gyökéreknek a mennyiségét ahhoz, hogy ilyen óriási mennyiségű embert ki tudjanak elégíteni? So we read in the literature that in one bottle of TA65 would take almost a ton of roots to take the active molecule out, and how secure you think that they can grow that many plants for the whole planet? That's funny. That question came up recently. There's no
worry about the supply of raw material. It's quite a common plant. It does grow. It's not a hard plant to cultivate. But what is difficult about getting TA65 from the plant is that not all species of Astragalus has TA65 molecule in it, and it does take a much larger amount of raw material to produce a small amount of TA65. But that there's no issues in terms of supply right now. Yeah. Tehát azt mondja, hogy ez egy elég elterjedt és nagyon nagy mennyiségben nő Kínába és Mongóliába, és nem mindegyik Astragalusban van ez egy molekul, ez a TA65, és ezért is, mert ez egy eléggé komplikált procedúra ennek a kivétele, vagy a elkészítése, de ők nem, tehát ők azt mondják, hogy van elég. Ebben nincs probléma. Ja. Volt lehetőségük már ezt a kémiai anyagot esetleg másfajta Amerikában található növényből is kivonni? Have you checked that perhaps this molecule could be extracted from other plant also? In America. And maybe in the US. So far, there's been no discovery that this molecule exists in other species of plants. And there's also no evidence that any other molecule from any other compound or whatever that can activate telomerase. I know that there are people that are trying to find other ways to activate telomerase because this is such an exciting and important part of telomere biology. However, right now there is nothing that is proven to activate telomerase, not just in the lab, but also in a human cell. Tehát sokan keresik és kutatják, de eddig csak ez a molekula lett bebizonyítva, hogy ez tényleg tudja aktiválni a telomeréz enzimet, és a telomer biológiában, tehát hogy ez hat a telomérre. Eddig még semmi mást nem találtak. Most rámenve az internetre, végül is ilyen Astragalus készítményből egy egész tengernyi mennyiséget lehet találni. Mennyire igaz az állítás, hogy csak az ő TA65-ös készítményünk tartalmazza azt a koncentráció biológiai aktív anyagot, ami valóban képes ezt az enzimrendszert indukálni. So if you do research on the internet and you read, there are a lot of other products claiming that they activate the telomerase enzyme, and is any feedback that, or do you have a proof that only yours is the one that it can really activate the telomerase, the TA65 molecule? Yeah, I mean, we've heard of other people claiming to have a telomerase activator in their products, and the only way we ask people to ask is ask if these companies have evidence that they can activate telomerase. Show us some studies to prove that they do what they claim, and so none of them have the clinical studies to back up their claim. We do, and so right now we are the only ones that have clinical proof. Tehát ők is hallották, és föl is vették a kapcsolatot, akik így mondják, hogy az ő formulájukban is az is tud a telomerészt aktiválni, és hogy mutassák meg, hogy volt egy klinikai kivizsgálás, és hogy be tudták bizonyítani, de eddig még senki sem. Ők az egyedüliek, akik klinikailag be tudják bizonyítani, hogy ez a TA65, és az, hogy ők ezt gyártják, az egy világszabadalom alatt van. Az ugye a édesapjával készült riport, ami rákerült a Hun televízióban, ott egyértelműen mondja, hogy a produktumot úgy lehet megkapni, hogy egy orvosi konzultációt kell megelőzni, aminek megvan a logikája, hisz sok olyan betegség van, ami esetleg visszakezd fejlődni a kezelés hatására, és nyilván nem mindegy, hogy szedni mellette azokat a nehéz gyógyszereket, vagy nem, hát ez meg kell beszélni az orvossal. Az édesapja azt állítja, hogy csak orvosokon keresztül lehet hozzájutni. És ennek ellenére rengeteg helyen lehet látni az interneten, hogy meg lehet rendelni a dolgot. Hogy van ez akkor, hogy van ez a dolog? So he wants to know, because
in the original article, and when we interviewed your father, it was claimed that only through through doctors can people purchase it. So it's basically not in the departments or stores, health food stores. So he wants, but he's seen it on the internet. Many people advertising. So what is the change, or is any change there? There's not really a change. The way we sell our product and market our product, because of the education involved for somebody who has no idea what telomerase or telomeres are, there needs to be a dialogue between them and someone who has some type of what we call clinical governance, someone who has some medical background that can explain this bit of biology that the patient or client can understand. So because of that, we have chosen to sell our product through licensees of doctors, anti-aging physicians, holistic medical practitioners, dermatologists, so on and so forth. Anyone who has some type of medical background to educate and provide the product. In terms of internet business, those are the people that are providing on the internet are indeed doctors. These are doctors that operate an online business. Website, yeah. But no, and anyone who does their own research has the right and the choice to purchase TA65. It is not a drug. You do not have to get a prescription from a doctor. If they've done their own research and they know what they want, and if they want TA65, then they can find ways to get TA65 without having to meet with the doctor. However, we prefer if people meet with their doctor because a lot of people have other things that they're taking, medication or whatever, just so that they can be monitored and know exactly what is going on. It's just just a more organized way. But certainly if someone has done the research and has the intention to take TA65, they do not need to see a doctor. So, mivel ez nem egy gyógyszer, tehát ez egy élelmiszer kiegészítő szer, ami azok a weboldalak, amik az interneten fönt vannak, ezek is főleg orvosoknak a weboldalai a világ minden részéről, és ők azért akarják, hogy orvosokon és tehát olyanokon keresztül legyen ez. Ők csak olyanoknak adnak licensed. Igen, mert ez egy annyira új, és tehát el kell tudni magyarázni a paciensnek, és el kell tudni mondani az embereknek, hogy ez tulajdonképpen mi. De az interneten nagyon sok információ van rajta, és így országonként bizonyos orvosok foglalkoznak vele, akiknek, mint hogy te itt Magyarországon telnek vagy. Hát én is levizsgáztam ebből a dologból, aztán így kerültem oda bele a dologból. Akarsz kérdezni esetleg még egyszer, mert talán vannak, akik nem látták ezt az előző interjút, vagy az cikket, a Természetgyógyász magazinból, beszéljen talán beszéljünk arról, hogy is. pontosan hogy is működik ez, mert ugye nekünk már voltak erről riportjaink, de azt hiszem nem elégszer megismételni, hogy is működik ez az egész dolog. Ezt most fordítva neki. So, we did the report last year, but can you repeat it and summarize again for the new viewers? Yes, what is very much people that have no idea how is it working it. Sure. Yeah, telomere biology and TA65. If you explain once again. Yeah. Okay. The very basic educational requirement to understand TA65 is just a very simple telomere biology lesson. And a telomere is the end of the chromosome located in the nucleus that is responsible for the lifespan of the cell. Well, yeah. Sure. I am taking telomere TA65, but my memory is not that good yet. It's not bad. Tehát ez a telomér biológia, ez egy egészen új tudomány, és ennek a lényege az, hogy
amiért a Nobel-díjat is adták, hogy a DNS végén van ez a úgynevezett telomér, ami, yes. So, and the telomere, like I said, is the end of the chromosome responsible for protecting the DNA of the chromosome. And ez a kromozoma, nem akarod esetleg te vagy az orvos előtt beszélni? A kromozóma végén található az a kis telomér sapka, ez arra szolgál, hogy a mögötte levő kromozómát, amiben benne vannak a génanyagok, az öröklődési anyagok, azokat védje. And the simple fact is that as cells divide, as we get older and cells are dividing, telomeres are getting shorter and shorter. Az egésznek az a lényege, hogy a sejt, ahogy osztódik, a telomér, vagyis a sejt így aztán öregszik, és ezáltal a telomér, a kromozóm egyre rövidebb és rövidebbé válik. And when telomeres get too short, they the cell can no longer function, and the cell dies. És amiután a telomér egy bizonyos rövidséget elér, ezt követően a sejt már nem képes élni, és meghal a sejt. So the telomeres are the ticking clock in each cell. A telomérek azt lehet mondani, hogy végül is a ketyegő órája minden sejtnek. And the implications of short telomeres are basically all the diseases you can associate with aging, and aging itself all stems from this root cause, the beginning cause of telomere shortening. Itt most nem értettem minden szót, hogy légy szíves ezt. Tehát az, hogy az összes betegségek, ami az öregedéssel jönnek, sőt, tulajdonképpen az öregedés maga is, az az oka, hogy ez a telomér rövidül. So it's a very serious thing when telomeres get too short. Bad things happen in a very basic way. Egyszerű magyarázattal lehet akkor így mondani, hogy ahogy rövidül a telomér, így mindenféle rossz dolog jön létre a szervezetben. So we want to try to maintain our telomere length and keep our telomeres as long as we can. És nekünk az a törekvésünk, hogy a teloméreket olyan hosszasságban tartsuk, amennyire csak az emberek képesek megtartani. And the only ways we can do that are, the first way is to lead a very healthy lifestyle, manage your stress level, get good sleep, exercise, eat healthy. These are all things that everybody knows to do. Ja, te mondd. És hát ugye van egy csomó dolog, amit mindenki meg tud csinálni, vagyis hogy egészségesen élni, kevés stresszel körülvenni magát, egészségesen táplálkozni, de hát ez csak egy egyik komponense a dolognak. But not everyone does these things. És ezt nem csinálja mindenki így, ahogy kéne. And also, even if you did all of these things perfectly, you could only slow down telomere shortening. You would not stop it. És hiába csinálunk meg mindent annak az érdekében, hogy minden tökéletesen működjön körülötten. Egy dolgot nem tudunk befolyásolni, a telomérnek a rövidülését, a kromozomát végén. Le tudjuk lassítani, de nem tudjuk megállítani. So the second way is to activate an enzyme called telomerase. A másik részét, amit meg tudunk csinálni, ez aktiválni azt az enzimrendszert, ami a telomért képes visszanöveszteni. Telomerase is an enzyme that already exists in the body, but it is normally turned off. A telomeráz az egy olyan enzim, amelyik bent található minden sejtben, de ugye élet folyamán egyre gyengébben működik. And when it is turned on, it lengthens short telomeres. És amennyiben ezt aktivizáljuk, akkor ez képes a telomért erősebben fölnöveszteni, vagy jobban növeszteni. And when those telomeres get lengthened and they become longer, the cell can now function as a younger and healthier cell. És amennyiben a telomeráz enzimmel képesek vagyunk megnövelni a telomért, akkor ennek megfelelően a sejt úgy kezd működni, mint az hosszabb telomérnek megfelel, az egy fiatalabbként működik. And that is what TA65 does. TA65 is a molecule that activates telomerase. És ezt csinálja a TA65-ös, ez arra képes, hogy ezt aktivizálja azt az enzimrendszert, ami a telomért növeszti. Ez egy molekula. And that's the basic science of it, and the implications of having longer telomeres or by taking TA65 is not, the goal is not to extend a lifespan, but more to extend a health span, keeping people healthy for a longer period of time.
Ugye ez végül is az alapja ennek az egész tudománynak. Nem tudjuk természetesen azt elérni, hogy az ember végtelenül érjen, de viszont a meghatározott életét, amit él, sokkal egészségesebben tudja véghez vinni, mint hogyha ezt nem szedné. Yeah. And then so we can always ask, hi, how long is your telomere? Soon that will be the way that we judge or that we indicate health is how long are people's telomeres. Most nem mondtad, hogy ez hosszú telomérekkel, te mondjad el, hogy szíves magyarul. Tehát a jövő zené, illetve üdvözlete az lesz, hogy hello, milyen hosszú a telomered. Ebből lehet tudni, hogy ki mennyi. És ebből tudjuk meg, hogy milyen egészséges valaki, és milyen hosszan tud ugye élni. nem beszéltünk még arról, ugye, hogy a tudósok azok kétfajta időről beszélnek, egy kronológiai időről, meg egy biológiai időről, ugye? A kronológiai időt nem tudjuk befolyásolni, hisz az attól függ, hogy hány percet éltünk, mikor születtünk, de a biológiai óra az teljesen attól függ, hogy milyen hosszú a telomer a kromozoma végén. És ezt a biológia órának a kitolását képes a T60 megoldani. Igen. Tehát so that we have the biologic and the chronological age and the how old we are biologically, it's basically depends on the length of the telomere, and that's what TA65 can influence. Right, absolutely. Biological age and chronological age are two different meanings, and we now understand that. And telomerase activation is all about improving biological age. Tehát igen, ezt most már a tudomány megértette, hogy van a kronológiai és a biológiai idő, és a T65 pontosan ezt tudja befolyásolni a biológiai évünket. Igen, de most ebben a riportban van két alany, aki alá tudja támasztani ennek a biológia hatását. Az egyik te vagy, másik én vagyok, mert mind a ketten kipróbáltuk ezt a szert. Ugye nem tudom, hogy de azt hiszem, hogy el lehet, mert ez a reklám helye. Igen. Ugye te most érted lassacskán a 70. életévedet. Igen, és hogyha valaki megnézte, hogy micsoda aktivitással rendelkezik, mennyire nincs ráncod, és mennyire úgy nézel ki egy... És még nem is volt semmiféle facelift, vagy... Így van, és az a hihetetlen aktivitásod. Ott lehet látni a különbséget, amikor a te korosztályodban levő hölgyekkel lát téged együtt, és akkor az ég és föld, hogy te mindegy robbanó bomba vagy, folyamatosan csinálnál valamit, mindig valami actionnal jár az agyad, azok ott ülnek trotyként mellettel, és össze se lehet hasonlítani. Elmesélhetném, bocsánat, hogy közbevágok, de azt, hogy nálam a T65 az első hónapban az alvás minőségét. Igen. Tehát én mondjuk úgy ezt először, most mondtuk, és akkor mondom. So he was saying the example that, you know, I'm more active and I look younger than my age, chronological age, and what I am saying is that it's basically the TA65, and I tried it. What the most important was for me the quality of sleep, and I woke up after 5 hours like that. And that's what really for me it's important. Before I used to wake up tired. So a lot of people have reported that they wake up feeling a bit more refreshed, and that's a great thing. I think a lot of people wish that they could feel that way. So there's a lot of anecdotal things that people feel. A lot of people report feeling better energy, better sleep quality, vision improvement, skin improvement, hair improvement, and then a whole bunch of other things that are specific to an individual. We hear all sorts of people feeling benefits in different ways. Tehát sokan igen azt jelzik vissza nekik, pontosan ezt a frissen való felébe eredés és a jobban való pihenést az alvásnál, azon kívül jobb bőr minőséget, jobb látási, tehát hogyha szemüveget van, akkor eldobhatod, és az általános életerőt és az élet kedvet javítja meg. But that is not the main. These are all great things. These are what I consider bonuses. People feeling benefits is a great bonus of taking the product. But the real, the important part of taking TA65 is that you are helping your telomeres grow longer, so that your cells are healthier
and healthier cells function better. So that whether you feel those benefits or not, when your cells are functioning better, you are a healthier person in general. Szóval itt ugye arról van szó, hogy nem csak arról van szó, hogy az ember jobban érzi magát, meg hogy a jobb a bőre, meg ez, meg az, meg javul, hanem egyszerűen a sejt szinten történik a sejteknek a funkciónak a javulása, a tevékenységének a javulása, és hogyha a sejtjeink a szervezetben jobban kezdenek működni, akkor természetesen, mivel sejtekből állunk, az egész életünknek a kifejlődése sokkal jobb lehetőségekkel bír. És hogy a sejt fiatalabb marad, mert a telomér nem. A sejt. Még akartam mondani, hogy a másik az a példa, aki szintén be tudja bizonyítani a terméknek a jótékony hatását. Az én vagyok, hisz miután levizsgáztam ebből a telomér biológiából, ugye ott nálunk Amerikában, akkor én is kipróbáltam magamon. 3 hónapig szedtem ezt az anyagot, és 3 hónap alatt azt a változást vettem magamon, az, hogy teljesen fiatalnak érzem magam ez a dolog, mert kívülről nem lehet látni. De én érzem magamon minden területén, de viszont én 30 éves korom óta teljesen ősz vagyok. Mindenhol, minden szőröm ősz volt, és ez most megváltozott, mert a bőrömnek a kezeimnen visszafekedett a szőr, és a bajuszomnak az alapján itt kezdtek újra nőni a fekete hajszálak. Úgyhogy igaz, hogy csak 3 hónapot szedtem, annak ellenére, hogy a fél éves kúra az ajánlott, de így most már, hogy látom a biológiai hatást, jó szívvel tudom ajánlani a többieknek. So he tried it also, and he can recommend it also. He is in a good shape, but since age 30 he became gray everywhere. He has white hair. And since he is taking the telomere, his hair is turning back to the black again. Yes. Yeah, we've heard this before. And new mustache. You can see a I few see, of them now. I see. Yeah. That's good. Yeah, we've heard this. This is so I'm glad that you feel benefits. I'm happy to hear that. Yeah. I am feeling myself 20 years old. You know. Good. In every way. Yeah, good. I hope so. Yeah. Me too. Yeah. So tell about the different product, because you came out with a new product, and then also with the smaller capsules. Right. So I wish I had them here to show you. Yeah. But we have a range of products, all from the TA65 molecule. We have our standard product, which is the 90 capsules, physician strength, high strength, TA65. That is our flagship product, our original product. We have an extension now to a TA65 skin serum, which is used as the same method of action. It's the same thing, except you can choose where you want to target this technology on your skin. And then lastly, we have one more product. It is the 30 capsules. It's a lower dose TA65, and it's intended for people who are just a bit curious and maybe want to start out with a lighter dose. So those are our So most 3 új, tehát tulajdonképpen kijöttek egy új, van a TA60, a TA65, a 90-es kapszulás, ez a legerősebb, ez az orvosi kapszulának hívják, és emellett kijöttek egy szérummal, ami a bőrre lehet rakni, és a bőrön keresztül is felszívódik, de lehet úgy, hogy például, hogy valahol seb van, akkor oda, és akkor azok a sejtek vannak megfiatalítva, és kijöttek egy 30 kapszulás, de nem olyan erős, mint a TA65-90 kapszulás, az orvosi. Ez azért, hogy, és ez olcsóbb is, ez azért, hogy ha valaki először meg akarja próbálni, akkor ezzel meg tudja Most idáig, amit hozzá lehetett férni, volt egy 30 kapszulás és 90 kapszulás, de ebben a két fajtában ugyanaz a kapszula volt. Nem, most az a 30-asban, az erős, az már nincsen. Az már nincsen. Az már nem akkor lesz, már csak hanem... a 90-esben van erős. Csak a 90-esben van az erős, igen. És a 30-asban egy gyengébb van, de még mindig hatásos, igen. És ez olcsóbb is, és akkor ezáltal valaki ez egy normál vitamin, szerényebb igen, ki tudott próbálni, igen. Nem annyi az előző befektetés, igen. Tehát nem kell rögtön, igen. És amikor érzed, hogy ez tényleg működik, akkor meg tud rendelni a kúrát, a 90-es kapszulákat. És hallottam, hogy I heard that you working for horses, some special, and
perhaps some dogs. Yeah, in the future, where we are trying to develop pet products for cats and dogs, domestic pets, and also for horses, equine product. But that's in the future. Tehát a kérdést is, mert ugye ezt nem fordítottam. Ja, igen, hogy kérdeztem, hogy más produkttal jönnek-e ki, és igen, most kísérleteznek a T65-öt, hogy ezt a igen, lovaknak és kutyáknak. De ez még csak a jövő zenéje. Tehát akkor your company is basically there in every anti-aging conference in the world, and you're giving lectures about TA65. Yeah. We try to attend the most serious majors, and anti-aging conferences around the world, and yeah, we do lecture if we can. And, yeah, we do our best to have a presence in the anti-aging industry. Yeah. Tehát részt vesz a cégük majdnem minden ilyen nagy anti-aging konferenciákon, ahol előadnak, és az tulajdonképpen ők azok, akik a telomér biológia és ennek a tudományát ápolják és viszik tovább. Remélem azt, hogy ezzel a kis riporttal, amit a Hun televízióban készítettünk, sok ezer emberhez el fogjuk tudni jutatni ezeket az információkat. Sok embernek az érdeklődését ezáltal föl tudjuk kelteni, és ezáltal sok embernek az életét meg tudjuk hosszabbítani, és minőségre tudjuk javítani az életét. Igen. He hopes that with this interview we can reach out to many Hungarians and change the quality of their life and help with their health. Me too. I hope so as well. Yeah. I think that would be great. I hope more Hungarian people learn about TA65 and feel benefits from taking it. Yeah. Hát én személyemben több előadást tartottam ma ideig Magyarországon erről a TA65-ről, és törekszem is különböző helyekre elmenni, ahol hívnak, erről beszámolni, mert van egy jó kis összeállított PowerPoint-os prezentációs anyagom, ahol teljesen egyértelműen meg lehet magyarázni az embereknek, hogy működik ez a dolog. Hát most csak az, hogy az ember végig zongorázza az országot, hogy az a tudás mindenhol eljusson, hogy az embereknek legyen róla elképzelés, hogy van egy ilyen lehetőség is. Yeah, he hopes also and himself gives a lot of lectures in different cities, and he hopes that people will hear it, understand it, and have the choice to improve the quality of their life. Me too. And we hope that you come to visit us more often. Like that. Yes, of course. Yeah, I would love to. As partial Hungarian. Yep. And perhaps we can organize an anti-aging conference here, or a telomere biology conference here with you. That would be nice. Yeah. I am very glad to have you here in our studio, and I am very thankful for your presentation. Thank you very much for your interview. I appreciate it. Thank you very much. And see you 100 years from now, for see sure. You in 100. I hope so.